papagájok megszállottja, a perui esőerdő színes csodáit kutatja. Oláh György a madarak tollából szerez genetikai mintákat. A folytatásban jön az arapapagájok barátja. Oláh György Peru érintetlen őserdeiben élő papagájok genetikai sokszínűségét kutatja. Adj egy darabka tollat, megmondom, ki vagy. Tollas csodák, egymástól genetikailag különböző populációk és egy izgalmas expedíció. Hamarosan a Minden Tudásban. Oláh György a papagájok genetikai sokszínűségével foglalkozik. Gyerekkora óta kedveli ezeket a színes tollazatú egzotikus madarakat. A Budapesti Állatorvosi Egyetem zoológus hallgatójaként kezdte genetikai kutatásait, amelyeket a délkelet-perui térségben az Amazonas őserdeiben található kutatóközpontban folytatott. Tollakat gyűjtünk, mint ezek a nagy tollak, amit nagyon sokat lehet találni egyébként az ottani agyagfalokon, ott Tambopata környékén, illetve az erdőnek az alján, és elég volt nekünk csak összegyűjteni ezeket a tollakat, és úgy használjuk, mint mondjuk az emberi vagy emlős kutatóknál, ugye mint egy hajszál, itt nekünk csak egy tollból kivont egy nagyon kicsi kis részét kivágjuk a tollból, amiből DNS-t tudunk kivonni, egy csepp beszáradt vér található itt a tollnak a legvégén. Az expedíció során a kutatók megvizsgálják az odúban talált fiókákat, majd genetikai mintákat gyűjtenek. A sárga farkú aráknál egy speciális jelölési módszert használnak. Először is meghatározzák a hosszú, összefüggő DNS szakaszok szekvenciáját. Utána olyan részeket, olyan szekvenciákat kerestünk benne, amit úgy hívják, hogy mikrosatelita márkerek. Ez tulajdonképpen ismétlődő, nagyon rövid, 2-3 bázispárok ismétlődnek nagyon sokszor, és a változatosság az egyedek között az ismétlődésnek a száma. És milyen ilyen márkereket kerestünk a teljes genomban, és fejlesztettünk ki erre a fajra. Összesen 9 ilyen márkert használtunk. Ez tulajdonképpen ugyanaz az eljárás, amit mondjuk a nemzetközi nyomozói irodák, tehát igazságügyi, genetikai módszerekben használnak. Például az FBI is teljesen ugyanilyen márkereket használ. A kutatócsoport módszerével nagy biztonsággal sikerül megkülönböztetni egymástól az egyedeket. Megnézve az összes több száz tollmintára, amit gyűjtöttünk, ezért mi is egy ilyen CODIS-hoz hasonló adatbázist építettünk fel, és utána megnéztük statisztikailag, hogy melyek azok az egyezések, ahol ugyanazt az egyedet megtaláltuk különböző helyeken, és akkor ebből következtetni tudunk a területhasználatra, illetve hogy mennyire variábilis ez a populáció. Oláh György kutatócsapatával korábban már feltérképezte a síkvidéki esőerdő, a tambopatai arapapagáj populációt, így ezeket az adatokat hasonlítják össze tájképgenetikai módszerekkel a Kandem-völgyben gyűjtött mintákkal. Csaknem 400 különböző papagájfajt ismerünk, a budapesti fővárosi állat- és növénykertben ebből 45-öt láthatunk. A bemutatott fajok egy jelentős része az az ős hazájában ritkuló veszélyeztetett faj, ugye az állatkerti szaporításuk a megmentésük szempontjából is nagyon fontos. És ha már állatkerti szaporításról beszélünk, éppen az olyan vizsgálatok, amelyek azt tárják föl, hogy a vadonbeli különböző népességek között milyen genetikai eltérések vannak, ezek is nagyon fontosak, mert az ilyen eredmények figyelembevételével lehet megtervezni, hogy egy állatkerti állománynál melyikkel párosítsuk össze ahhoz, hogy az állomány genetikai sokfélesége hosszú távon is megmaradjon. A legújabb vizsgálatok során a kutatók képet kapnak arról, hogy mennyire különbözik egymástól az egyedek genetikai összetétele. Azt azonban nem lehet megállapítani, hogy például milyen betegségekre hajlamosak a populációk. Pont olyan kutatásokat tervezünk csinálni, illetve már elkezdtünk csinálni, ahol ugye már ez az új genomikai módszereket bevetve és használva, már szinte az egész genomot meg tudjuk szekvenálni, és ugye nem csak 9 vagy 13 márkert nézünk egyszerre, hanem szinte az egész genom teljes területén több ezer, vagy több százezer, vagy akár milliós nagyságrendű kis eltéréseket is tudunk nézni, és ebből már kiderülhet olyan mélységű információ, hogy például a különböző populációk hogyan alkalmazkodnak éppen az adott környezet megváltozásához. Hatásához. A vizsgált délkelet-perui régió kivételes hely, 26 papagájfajnak jelenti az otthont. Az arákról tudni kell, hogy az egyik legnagyobb testű papagájfaj, természetes élőhelyüken minimum 50 évet élhetnek, de fogságban már 70-80 éves kort is regisztráltak már monogámok, tehát egy életre választanak pár, de azért ez kicsit megkérdőjelezhető, mi is már láttunk olyan párokat, amik nem minden évben álltak össze egymással, de úgy a nagy részükről elmondható, hogy tényleg mindig ugyanazzal a párral állnak össze.
Az expedícióban a természetfilm.hu stábja is részt vett. Oláh György szakmai segítségével egy olyan filmen dolgoznak, amely amellett, hogy bemutatja a kutatás eredményeit, felhívja a figyelmet a régió környezeti problémáira is.